Sziasztok, Nagy Attila vagyok. A legutolsó videóban azzal foglalkoztam, hogy a kék zóna mennyire megtéveszte az embereket, hogy Szardinia szigetén, Ikárián, Okinawában egészen más a valóság, mint amit a kék zóna állít, egészen más feltételek vannak. Majd foglalkoztam az adventista egyház és a kék zóna kapcsolatával. Számomra elfogadhatatlan az, hogy gyülekezetben olyan értékeket képviselnek, olyan megtévesztő dolgokat állítanak, ami félrevezeti az embereket. Viszont az utolsó videóban nem említettem Loma Lindát, az egyik legfontosabb kékzónát, az adventista egyház egyik egészségügyi központját, Amerika egyetlen kékzónája, ami teljesen logikátlan, hiszen Los Angeles mellett van kb. 80 kilométerre, közel az iparzónához, közel a világvároshoz, közel a milliós tömeghez, mégis 100 évig élnek az emberek. Most ez annyira bonyolult téma, annyira összetett, hogy másfél-két órás videó lenne minimum belőle. Én ezt most nem vállaltam be, túl nagy a téma, ezért ez a videó az egy rövid bevezetés, majd később tételesen foglalkozom egy-egy témával a videó belül. Rövid összefoglaló, picit meglepő lesz számotokra szerintem. A hivatalos mese az, a Loma Lindának a fele adventista, ezért az emberek egészségesek, vegetáriánusok, nem isznak alkoholt, sokat mozognak, és legalább 100 évig élnek az emberek, ezért kinevezték Loma Lindát kékzónának, egy fantasztikus, csodálatos dolog számunkra, egy reklám lehetőség. De én soha nem voltam Loma Lindában, soha nem voltam Amerikában, viszont az internet sok mindenre képes. Megkerestem a valódi információkat, most megosztom veletek is. Ami a lényeg az egésznek, hogy Loma Linda városa az úgy született meg 1904-ben, akkor még nem volt város, hogy vállalkozók építettek egy szállodát, egy szabadidőközpontot, de becsődült. Ott volt egy olcsó épület, egy olcsó ingatlan, és Ellen White késztetésére megvásároltak ezt az ingatlant, ezt a szállodát, és létrehoztak egy egészségügyi szanatóriumot. Az eredeti cél az volt, hogy adventista misszionáriusokat képezzenek ki azzal a szándékkal, hogy ne csak a missziót hirdessék, hanem az egészségügyi üzenetet is, hogy jobban elérjék az embereket, segítsék az emberek szükségleteit. Ez az egyetem, kórház, intézmény folyamatosan növekedett, fejlődött, végén 1970-re eljutott addig a szintig, hogy önálló önkormányzattal alakult. De maga Loma Linda város 1970-ben született. Ennek központja az adventista egyetem és kórház, és igazából oda költöztek adventisták, oda költöztek adventista betegek, és oda költöztek azok az emberek, akik ebből akarnak megélni, ápolók, orvosok, jogi szakemberek, egyetemi tanárok. Így növekedett Loma Linda. Ha megnézem a hivatalos statisztikai hivatalnak az eredményeit, az amerikai weboldalt, akkor azt látjuk, hogy a 90-es években nagyon kevés volt még a lakosság, és mikor bejött ez a kék zóna dolog 2005-be, utána kezdett beindulni, és 2010 után gyakorlatilag a lakosság megduplázódott. Ez annak volt magyarázható, hogy a reklám hatására, a kék zóna hatására mindenki 100 évig akar élni, az emberek oda költöztek Loma Lindára, azok a tehetős nyugdíjasok, akinek volt pénzük kifizetni a magánklinikának a drága szolgáltatását, azok házat vettek, vagy nyugdíjas otthonba költöztek. Azok az ambíciós adventisták, akik szerettek volna egészségügyben dolgozni, jó pénzt keresni, átlagfölötti fizetést keresni, szintén oda költöztek. Ezért Loma Lindának kettős lakossága van. Egy 25 000 fős városról beszélünk jelenleg, ebből 9 000 fő az adventista. Mivel egyetemi város, évente 4000 diák van jelen, ezek nagy része nem adventista, tehát nem csak adventista oktatás folyik, van mindenféle. Maga az egyetem is úgy néz ki, hogy nem csak adventisták oktatnak. Tehát olyan professzorok vannak az egyetemen, akik hisznek az evolúcióban, akik tagadják a 6 napos teremtést. Olyan tanárok vannak az egyetemen, akik képviselik az LMBTQ mozgalmat, a homoszexuálisokat, a leszbikusokat, különböző dolgokat. Tehát ilyenfajta adventista egyetemről van szó. Loma Linda Egyetem arról is híres, hogy ott volt az első szívműtét az 1980-as években, az első gyermek szívműtét, és amit nem hangoztatnak, hogy ott szintén volt másfajta műtét is, nemi átalakító műtétet végeztek, tehát férfiből nőt operálnak adventista kórházban, támogatva azt a mozgalmat, hogy nem a férfi és a nő nem az Isten képmására lett teremtve, hanem egy férfit át lehet alakítani nővé, a nőt át lehet alakítani férfivé, egy férfi-nő gyermeket szülni. De ez is része a Loma Lindának, ez a valóság. A Loma Linda Egyetemen külön LMBTQ mozgalom van, egyetemi kampuszon az oktatók, a tanárok azt képviselik, hogy Jézusnak 2 atya volt, és megkérdezik a Biblia tanítását. Tehát ez lett a misszionárius egyetemből, aminek az volt a feladata, hogy misszionáriusokat képezzen ki egészségügyi üzenetre is.
picit megváltozott a dolog. De jelenleg van egy 25 000 fős nagyváros, ebből kb. 9 000 valóságos adventista, nem igaz az állítás, hogy a fele adventista, 37%, nem több, a többiek nem hívő emberek. Az átlag életkor Loma Lindában 36 év kb., 35-36 év, az azért ilyen alacsony, mert rengeteg a diák, rengeteg a frissen végzett diák és egyetemet végzett ember, akik a kórházban dolgoznak, vagy egyetemen dolgoznak. Nagyon sok a fiatal, ezért alacsony az átlag életkor. Viszont Loma Lindában a legtöbb 100 éves ember, ezt azzal magyarázzák hivatalosan, hogy az adventista életvitel szerint ott 10 évig tovább élnek az emberek. Van ezzel egy probléma, mégpedig az, hogy Loma Linda az amerikai veterán katonáknak az egyik rehabilitációs központja. Ez azt jelenti, szintén statisztikai hivatal mutatja, jelenleg több mint 70-valahány 100 évvel idősebb amerikai veterán él Loma Lindába, katona veterán, ezek Amerikából, Kanadából bárhonnan származhatnak. Azokat az idős beteg embereket, akik szolgáltak a második világháborúban, és elérték a 100 évet gyakorlatilag, akárhogy számoljuk, ezeket elviszik a Loma Lindára, a legfejlettebb magánklinikára, ahol mindent elkövetnek az egészségbiztosítónak köszönhetően, hogy finanszírozzák a műtéteket, a beavatkozásokat, gyakorlatilag a szívcsere, vesetcsere, májcsere, gyomorcsere, egyedül a fejet nem tudják kicsinálni az embernek. Tehát ezzel a technológiával, ezzel a pénzügyi háttérrel szinte örökké lehet élni. A Loma Lindában azért vannak 100 éves emberek, mert oda viszik a 100 éves embereket rehabilitálni. És ennek hatására ez a technológia adott, és az adventisták nagyon kulturált pénzügyi tevékenységet végeznek, tehát általában a hagyományos amerikaiakkal szemben nem diszkóznak, nem kocsmáznak, nem kaszinóznak, sokan pénzük, és tizedett adományokat fizetnek, ezért Isten áldását is élvezik. Nagyon sok adventista nyugdíjas, aki jó anyagi helyzettel rendelkezik, oda költözik Loma Lindába, azzal a szándékkal, hogy nyugdíjas koraiban nyugodt, békés életet éljen, hogy élvezze az egészségügyi szolgáltatásnak a luxusát, a kényelmét, és mindezt meg tudja fizetni. Tehát Loma Lindában nem azért vannak 100 éves emberek, mert olyan egészségesek az adventisták, hanem azért vannak 100 éves emberek, mert oda mennek a 100 éves emberek. Ezt használtak ki a Kék Zóna program, ezt a téves információt használták ki arra, hogy kitolják az amerikai Kék Zónát. És összehasonlítom Szardiniával és Ikariával. Szardinia és Ikaria szigetén elnéptelenedés van, ezt meséltem a másik videóban. A fiatalok elmenekülnek, nincsen munkalehetőség, csak a nyugdíjasok maradnak ott. Itt ellentétes folyamat van, a fiatalok ide költöznek az egyetem miatt, az egészségügyi szolgáltatás miatt, az átlag feletti fizetés miatt, és ide költözik a rengeteg idős nyugdíjas. Tehát egy folyamatosan dinamikusan növekvő városról van szó, egyre több az idős ember. És ez nem az adventista életvitel miatt van, nagyon egyszerű a magyarázat. Van két híres adventista felmérés Amerikában, az első és a második adventista felmérés. Az első 30-valahány ezer ember vizsgáltak. Ezek az emberek alapján megalapították adventisták alapján, milyen betegségek vannak, milyen életviteli szokások vannak, mik a statisztikai adatok, és később volt egy másik felmérés, amikor 96 000 adventistát vizsgáltak Amerikai állam finanszírozásával, vizsgáltak az életvitelüket, a szokásaikat. A dolog érdekessége az, hogy ezek szerint a felmérések szerint Amerikában az adventisták az egészséges életmódnak, adventista hitelveknek köszönhetően 7 évig élnek tovább, mint egy átlagos amerikai ember. Ez a statisztika. Most hogy lehetséges Loma Lindában az, hogy az emberek 10 évig élnek tovább, mint az átlagos amerikaiak, hogyha az egész város adventista lenne, tehát 25 000 adventista lenne Loma Lindában, akkor is csak 7 évig élnének tovább az emberek, és nem 10 évig. Tehát nem felel meg a valóságnak. Nem azért vannak ott sokáig az emberek, nem azért élnek sokáig az emberek, mert adventisták, sőt, a Loma Lindánál csak a 36% adventista, tehát kevesebb, mint 7 évnek kell lenne az átlag életkor növekedésnek, és mégis 10 év. Tehát nincs összefüggés az adventista életvitel és Loma Lindai 100 évesek között. Loma Lindai 100 évesek ismétlem azért vannak, mert oda költöznek a 100 évesek a rehabilitáció miatt, semmi másért. Van egy megtévesztő propaganda, ami szerint az adventisták, ezt írja a Kék Zóna, hogy túlnyomó rész vegetáriánusok. A nagy adventista felmérés szerint a lakosság 64%-a húsevő. Tehát nem igaz, hogy túlnyomó rész vegetáriánusok. Azt írja a Kék Zóna program, az adventistának alacsony az IBM szintje, alacsony a testtömegindexe. Ez sem igaz, a felmérések kimutatták, az adventista lakosság kevesen, mint a fele egészséges testtömegindexen rendelkezik, és vannak közöttük súlyos és túlsúlyos emberek, tehát hamisítják a valóságot. Ami nagyon fontos szintén megtévesztés számomra, hogy
akár a gyülekezetben az adventista egészséges életmód képviselői, akár a kék zóna képviselői azt állítják, hogy Loma Lindán és az adventisták között nagyon kevés a beteg ember, kevés a szívbeteg ember, kevés a rákbeteg ember. Maga az adventista statisztika, amit végeztek, ez a nagy felmérés kimutatja, hogy vannak olyan betegségek, rákos betegségek, amik adventisták között feltűnően magasak az átlagos amerikaiakhoz képest. Tehát nem igaz az, hogy minden adventista egészségesen, mint az amerikai, van külön adventistának szánt betegség ilyen szempontból, van olyan probléma, ami adventisták között sokkal magasabb számban van jelent. Ezen kívül vannak adventista felmérések és nem adventista felmérések. A felmérések az szigorúan számok, tehát a számok nem tévednek, az értelmezéssel van a probléma. Látom olyan adventista felmérést, ami megállapítja azt, hogy a bizonyos népcsoporton, adventistákon belül magasabb a vérnyomás, majd a végén összegzésképpen megállapítja, hogy alacsonyabb a vérnyomás. De vannak a számok, amik mutatják a valóságot, és van az értelmezés, ami szándékos félrevezetés. Vannak nagyon komoly felmérések a világban, Európában, különböző helyeken, több tízezres tömeggel végezték őket, amik kimutatják, hogy nincs összefüggés a húsfogyasztás és a rákos halálos esetek között. Az adventisták bizonyítják az ellenkezőjét, hogy összefüggés van a húsfogyasztás és a rákos halálos esetek között. Tehát ugyanazokat a számokat máshogy értelmezik. Ez félrevezetés. Ilyen hamis képet alakítanak ki Loma Lindán az adventistáktól, ami nem felel meg az adventista felmérésnek, nem felel meg az adventista statisztikai hivatalnak a részleteinek. Ezek komoly dolgok. De félrevezetik az embereket azzal a szándékkal, hogy egy ideális képet alkossanak az adventistáktól, és ezzel alátámasztják a kékzónának a hazugságát. A kékzóna egy hazugság. Másik, ami érdekes dolog, hogy maga a kékzóna egy hatalmas biznisz, most csak Loma Lindát vedd, amióta hirdetik a kékzónának a programját, gyakorlatilag megduplázódott a lakosság, ezáltal megduplázódott az önkormányzatnak a bevétele, adóbevétele, megduplázódott azoknak a vállalkozóknak a bevétele, akik étteremmel, szolgáltatással, wellness központtal, nyugdíjas központtal keresik a pénzüket, ezen kívül megduplázódott a kórházak is a bevétele, hiszen rengeteg fizetőképes beteg van ott, aki ott lakik, és igénybe veszi a kórháznak a szolgáltatását. Ebből kiindulva megnézed a kékzóna programot, gyakorlatilag Amerikában jelenleg több mint 50 önkormányzattal van szerződésük. Az azt jelenti, hogy önkormányzat akkor lehet kékzóna minősítésű, ha lakosság legalább 20%-a részt vesz a programban, ha az intézmények, oktatási intézmények, szolgáltatók, kereskedők legalább 20%-a részt vesz a programban, és megvalósítják az elképzeléseket. Gyakorlatilag az úgy működik, amerikai tapasztalatok alapján, hogy egy-egy város, egy önkormányzat évi $1 millió fizet a kékzónának azért, hogy megkapja a kékzóna minősítést, ezt a pénzt minden évben be kell fizetni. Az önkormányzatok és a kékzóna között rengeteg konfliktus volt, problémák voltak, ebből vannak különböző cikkek, később elemezni fogom őket. Gyakorlatilag, ha az önkormányzat teljesíti a kékzónának az elképzeléseit, megvalósítja a dohányzás leszoktatást, az egészséges életmódot, a mozgást, a kulturális tevékenységet, de nem fizeti be az év $1 millió, akkor megtagadják a kékzóna minősítést. Szigorúan pénzről van szó, semmi mástól. Számomra ezek elfogadhatatlan dolgok, és még gondolhatjátok azt, hogy adventisták ilyet nem fognak csinálni, ez egy biznisz, ez egy üzlet. Most jön a meglepetés, miszerint ezt a kékzóna programot, ezt 2020-ban megvásárolták az adventisták. Az Adventist Health egészségügyi szervezet vásárolta meg. Amikor beszélünk Loma Lindáról, az egy kórházhálózat valójában, 4 kórházt foglal magába és több ezer alkalmazottat, erre nagyon büszkék vagyunk. Ez egy kicsi adventista szervezet, van egy sokkal nagyobb, ez az Advent Health, ő 54 kórházat foglal magában, és évente több milliárdos forgalommal rendelkezik. Ez az adventista szervezet, ami az egészségügyi missziót képviseli, megvásárolta a kékzónát, a weboldalak szerint több mint $90 millió beruházástól van szó, tehát nem kis pénz. Egy ekkora beruházás nyilvánvalóan megelőznek különböző felmérések, elemzések, gazdasági kutatások. Mivel a kékzóna 50 önkormányzattal van kapcsolatban, és dollármilliókat kaszál be önkormányzatonként, évente több mint $50 millió, csak azért, hogy odaadják a kékzóna minősítést, ez itt egy jelentős biznisznek számít. Az adventisták lecsaptak erre a bizniszre, 2020 óta adventista tulajdonban van, és mindez a megtévesztés, ezek a hamis információk, akár Szardiniáról, Ikária szigetéről, Okanováról, akár a Loma Lindáról, ezek a megtévesztő információk, ez mind azt szolgálják, az adventisták pénzt keressenek vele. És ezért vannak adventista gyülekezetben jelenleg kékzóna programok, mert adventista anyagi érdekeltség van mögötte. Ami számomra megdöbbentő,
Hogyha megnézem itt a gyülekezetekben az előadásokat, a YouTube-on fönn vannak, hogy népszerűsítik az alkohol, gyakorlatilag népszerűsítik a borfogyasztást. Ebbe még az is belefér, hogyha valaki valamiben például nem éppen példamutatóan él, hogyha mondjuk például alkoholt fogyaszt, vagy ilyesmi, de magas flavonoid tartalmú vörösbort fogyasztanak és gyümölcsöket, és ugyanúgy, mint az okinawaiaknál, délután vagy este találkoznak, beszélgetnek, akár éppen borozgatnak is, napi minőségű saját vörösbor és gyógytea, nyersméz, és a bor föld alatti amforákban készül, a filmen láthatjuk egészen különleges formátumban, kézi szüretelés, vegyszermentes, és flavonoidok felszívódását segít, tele van resveratrollal, polifenolokkal, amelyek nagyon nagy mértékben segítik a szív- és érrendszeri betegségek gyógyulását. Órákon át beszélgettek, a férfi pedig egész nap kortyugatta a barátai által hozott helyi bort, na hát a végén még boldogan fogok meghalni, gondolta. Borművelés, szőlőművelés nagyon fontos, és ezt azért szeretném megemlíteni, mondtam, hogy visszatérek rá, mert nem a bor miatt és az alkohol miatt élnek sokáig az emberek, hanem a szőlőben lévő polifenolok miatt és a resveratrol miatt. Az valóban szív- és érrendszerre rendkívül pozitív hatást gyakorol, és ez a Lancet magazinban, ez egy egészségügyi világhírű magazinban, 2023-ban megjelent cikkben a WHO tudományos vizsgálataira hivatkozva elmondják, hogy egy csepp alkohol is káros. És a szív- és érrendszeri betegségeknek és a rák kialakulásának döntő szerepet játszik az alkoholfogyasztás. Tehát nem azért ilyen egészségesek az emberek, mert bort isznak, hanem mert a szőlőlében található polifenolokkal és a resveratrollal találkoznak. Na most a szőlőlében és a mustban ugyanez megvan. Nekünk is vannak itt kedves barátaink, akik mustot készítenek, úgyhogy nyers mustot lehet fogyasztani, akár tormával lehet tartósítani, vagy tartósítószerrel, vagy fel lehet forralni, és úgy is lehet fogyasztani. Mi ezt fogyasztjuk már évtizedek óta a feleségemmel. Ezt mondtam a legelején az előadásnak, hogy ha van egy-két olyan dolog vagy szokás, ami nem éppen tökéletes, vagy éppen mondhatnám kockázati tényező, de a másik 5 mellette ott van, akkor ezt a szervezet tudja érvényteleníteni. Itt már én be is fejeztem a mondandómat. Nagyon köszönöm a figyelmüket és türelmüket, kicsit átléptem a tervezett határ, de hát annyi érdekes. 2 millió ember van érintve Magyarországon az alkoholtól függőségben és az alkoholizmus kapcsán. Tehát ezt nem szeretném elmondani, azt mondani, hogy most akkor fogyasszunk bort, vagy alkoholt, mert ki lehet váltani ezt is, és nem hiszem, hogy létezik olyan becsületes orvos, aki azt mondaná, hogy az alkohol az egészség javát szolgálja. Aki orvosi egyetemet végzett, ilyet nem mondhat. Az adventisi hitelvekkel ez nem összeegyeztethető. Én amikor megkeresztelkedtem, én tettem egy olyan fogadalmat nyilvánosan, hogy nem iszok alkohol, sem az előállításában, sem a forgalmazásában nem veszek részt. Ez része az adventista alapelveknek, a hitelveknek. És ennek ellenére van egy adventista szervezetünk, aki 6 éve birtokolja a Kék Zónát, 6 éve nem változtatta meg a weboldalnak a szerkezetét, 6 éve végzi az üzleti tevékenységet, forgalmazza a termékeket, forgalmazza az alkoholt, és ez a Kék Zóna weboldal 6 éve azt hirdeti, hogy ha nem akarsz esetleg mozogni, egészségesen táplálkozni, megtenni különböző dolgokat az egészséged érdekében, nem gond, elég ha alkoholt iszol, bort, az ő általuk meghatározott szardiniai bort, és akkor is hosszabb életig fog élni az ember, és megvalósítja a Kék Zónának az elképzelését. Ez egy alkoholreklám, ez egy alkoholforgalmazás, összeegyeztetetlen az adventista hitelvekkel, és az adventista szervezet ezt reklámozza, képviseli, és ezzel keresi a pénzét. Számomra ez elfogadhatatlan. Félrevezetjük az embereket, külön fogok foglalkozni az adventista statisztikákkal, azok az adatelemzésekkel, amik becsapják az embereket, megvezetik az embereket, külön fogok foglalkozni a lomalindai statisztikákkal, városi statisztikákkal, érdekes dolgok fognak kijönni belőle. Külön megérdemel egy videót maga az a program, ahogy Amerikában megvalósítják a Kék Zónát, hogy milyen összeveszések vannak az önkormányzatokkal, milyen becsapások, félrevezetések vannak, és hogyan tudják az önkormányzatok valóban megvalósítani a jó alapelveket, úgy, hogy nem fizetik a dollármilliókat a Kék Zónának fölöslegesen. Érdekes cikkek vannak Amerikában erről, ezeket majd megosztom. Ami számomra elfogadhatatlan az, hogy mi adventisták
félretesszük az adventista hitelveket, forgalmazzuk az alkoholt, népszerűsítjük az alkoholt. Egy olyan programot finanszíroznak több mint 90 millió dolláros beruházással, ami az alkoholt hirdeti. Ezen fel, ami számomra megdöbbentő, hogy nekünk adventistáknak az a feladatunk, hirdessük Jézus eljövetelét, hirdessük az Istennek az igazságot, a Teremtő Istennek az imádatát. Ezzel ellentétben a Kék Zóna programok jóváhagynak mindenféle vallást és elképzelést. Őszfarkas Ernő mondta azt egy előadásban, bevágom a videót, hogy nem gond, ha példát mondott, nem gond az, hogyha egy vallásos ember, egy indián törzs, akár a különböző hiedelmekben gyakorló lényeg, hogy szeretet legyen benne és békesség legyen benne. Antropológusok kutatták indiánoknál azt, hogy azok az indiánok, akik szeretetközpontú vallást gyakorolnak, azok milyenek. Azt látták, hogy ott az istenek jótékonyak, tehát nem kell lefizetni őket. Közösségcentrikus a vallásgyakorlás, nincs fekete mágia, varázslás, és szabad kifejezni az örömet vallásos közegben is. Most ez itt magyarországi közegben nekünk egy kicsit fura, mert a vallásos liturgiák a legtöbb helyen azok ilyen nagyon komorak, ilyen temetési szertartás-szerűek. Hát ez a vallásos kultúra, itt nem mindenhol van így a világon. Na most azt találták a kutatók, hogy azok a közösségek, ahol ezek a jellemzők megvannak, azok gyógyító közösségek. Még egy másik indián csoportnál, ahol félelemközpontú a vallás. Az istenekkel alkudozni kell, meg kell őket vesztegetni. Én központú vallási tradíciók vannak, sok a fekete mágia, vagy mondanám a mai nyelven, ezotéria, és így tovább. Az öröm kifejezése nem megengedett, azok a vallási közösségek, azok inkább megbetegítő közösségek. Tehát nem önmagában a vallás gyakorlása, vagy egy vallásos közösség létezése gyógyít, hanem ha az olyan, amilyen. És ha nem olyan, akkor az megbetegít. Tehát ez nagyon fontos, és így becsületes ezt elmondani, még akkor is, ha éppen most egy vallási közösség keretei között vagyunk. Nekem ez nem elfogadható. Tehát, hogy egy indián törzs hisz a különböző szellemekben, a sasban, a medvében, a manituban, a hegyoldalon, aki fölakik a hegyi szellemben, mindenféle törzsi kultuszokban hisz, számomra az nem elfogadható. Hiába szeretetet képvisel, nem összeegyeztethető az adventista küldetéssel, azzal a küldetéssel, hogy a Teremtő Isten kell képviselni, Jézus kell képviselni. Ezen kívül a Kék Zóna program jóváhagyja a japánoknak a gondolkodásmódját. Okinava szigetén, ahol az őség szelleméhez imádkoznak, a Biblia tanítás szerint ez egy sátánista tanítás, sámánizmus. Gyakorlatilag adventista gyülekezetben adventista lelkészek azt mondják, hogy nem gond az, hogy Okinava szigetén az emberek sámánizmusba hisznek, hogy a halottakhoz imádkoznak, hogy a halottak démonokhoz imádkoznak. A Biblia tanítás alapján tudjuk, hogy a halottakhoz nem lehet imádkozni, és azok a szellemlények, akik imádkoznak, azok valójában démonok. De ők ezt jóvá hagyják adventista létükre. Én számomra ez elfogadhatatlan. Az is elfogadhatatlan, hogy a Ikária szigetén vagy Szardinián, ahol az ortodox katolikus vagy a Szardinián a római katolikus egyház hitét gyakorolják, a Mária kultusz, az ég királynőjét, hogy ez is egy elfogadható vallás az adventisták szerint. A lényeg az, hogy tartozzanak valóban, a lényeg az, hogy jó dolgot képviseljenek. Ez nem összeegyeztethető az adventista hitelvekkel, az adventisták feladat, hogy hirdessék a hármas angyal üzenetet, hirdessék a Teremtő Istennek az imádatát, hirdessék Jézus visszajövetelét, és hirdessék azt, hogy Leonor Babilon a hamis egyház, aki a hazugság borával megrészegítette a világot. Nekünk ezt kell képviselni. És nem szabad azt mondani, hogy a római katolikus Mária kultusz jó, hogy a japán sámánizmus, a halottakhoz való imádkozás jó, hogy az indiánoknak a különböző pogány kultusza az jó és elfogadható. Ez nem jó. Adventistaként nem szabad mondani. Nagyon nehéz téma. Adventista létünkre forgalmazzuk az alkoholt, jóvá hagyjuk a bálványimádást, jóvá hagyjuk a démonok imádatát. Mindez a Kék Zóna arra jó, hogy meggyöngítse az adventista egyházat. És ami számomra megdöbbentő, mindez gyülekezetek képviselik, a gyülekezetekkel elhitetik azt, hogy ez misszió, hogy ez szolgálat. Valójában Magyarországon, hogyha megvalósítják a Kék Zónát különböző városokban, és a városok aláírják a Kék Zóna szerződéseket, akkor a magyar városok ugyanígy több 100 millió forintot fognak befizetni a Kék Zónának a kasszájába, és ezáltal valaki pénzt fog keresni. Valaki adventista létére azzal fogja megkeresni a jutalékot, a nagy komoly jövedelmeket, hogy becsaptuk az embereket.
Nekem ez nem elfogadható. A kék zóna hazugság, kék zóna üzleti marketing biznisz, egy becsapás, egy félrevezetés, nem összeegyeztethető az adventista hitelvekkel. Én ezen később is harcolni fogok, sokat fogok foglalkozni ezzel a témával. Gondolkozzatok el rajta, ez nem játék.